jobban tudok festeni, mint mikor gyermek voltam. Akkor csak ceruzából, sárból csináltam egy-egy gyermeket, egy bivajt, de most már meg tudom csinálni. Igaz, hogy nemrég kaptam ecsetet ajándékba, mert én eddig csak gyufaszálót festettem, és elég jól sikerült, nagyon részlet gyufaszálót. Én csináltam a kedvéket magamnak, nem mérgesítettem senkit, hogy nem adtál jól, vagy rosszat adtál, én saját magam megcsináltam. Na még mit tudjak mondani, hogy higgyék el? Azt mondom még, hogy mondjuk az volt, radírgumi nem volt, centi sem nem volt. Higgyék el, hogy gyalog mentem, álljatok csak el. Mit kellett megyek? Szent értéket. Honnan megyek? Százrégenben sikerüljenek ezek a képek. Hát senki sem figyelt ugyan, hogy nekem nincsen szerszám olyan, amilyen kellett volna, de lássátok meg, hogy azért jó. Emlegessetek meg, hogy ahogy mondta itt a Gergely rokonom, hát Zsuzsi csak ez az egy volt, hogy ennyit csinálsz, közben elvégezte a dolgot. Kellett mosogassak, kellett főzzek, kellett menjek a mezőre, kellett feljem meg a tehénet, a diszkokat, a malaszokat kellett szoktassam, de ezt nem vagyok. És ezen túl is fogom csinálni. Nagy, remélem, és teljes erőmből még jobban fogom csinálni. Meglássátok, hogy nem halok meg, csak mikor eljön az ideje. Mindegyikről mesélek, mindenki jöjjön utána, hogy mindig. Szerintem jobb lesz, hogyha egyetlen, mert mindenkiket szeretem, mert én csináltam, és nem érem mondjuk a kerek világon. No, minden idegen országban van belőle. Tehát ők is, hát azt mindenki ismeri. Még én is ismerem a verseit is. Na, most még mit mondjam? Mondjak egy verset? Igen. Azt is elmondhatod, hogy valamikor hogy festetted a kapukra a képeket? Igen. Grépálom. Na elmondom, mondjuk egy kicsit szomorú, mert ez orosz foglalni nem, de aztán még tartjuk a Na figyelj, azt mondja, hogy a halzsokló honvéd üzet. Bajtás, megáll, egy golyó eltalál. Itt fúródott be a szívem felett. Mennék, de érzem, nem bírom tovább. Üzenni szeretnék hazavezetni.